Tavaly még falunapok, szabadtéri bulik és lakodalmak is szerepeltek a legtöbb zenekar programjai között. A KSH adatai szerint idén az első három hónapban kétszer annyian kötöttek házasságot, mint tavaly ugyanebben az időszakban, így akár hetente több fellépés is be volt tervezve a zenészek naptárába. A koronavírus járvány miatt azonban az ezt követő bevételi forrásoktól mindelestek, ugyanis a kormányrendelet szerint augusztus 15-ig nem lehet a nagyobb tömegeket érintő rendezvényeket megtartani. A Vagabond triót is érintette a rendezvények elmaradása. A próbákat lehetőségeikhez mérten próbálták megtartani a veszélyhelyzet alatt is. Április 2. felétől a szabadtéren oldották meg a gyakorlást, de most már belső térben is folytatják ezeket. Az együttes énekese Fegyverneki Levente elmondta, új dalok tanulására használták ki az időt, illetve a nyári szezonra készültek. A múlt héten már egy saját szervezésű, összesen 45 fő számára meghirdetett rendezvényen játszottak egy balatonparti étteremben, de már erre a hónapra is van két megkeresésük. A júniusi koncertek azok már vendéglátóhelyek felkéréséből erednek, tehát itt igazából a vendéglátóhelynek a befogadó képessége van, gondolom én, korlátozva, tehát limitálva ebbe a 200 főbe. Bízunk benne, hogy mindent meg lehet úgy oldani, hogy semmi nemű szabályba ne ütközön, illetve hogy senkinek az egészségét ne kockáztassuk. Most már egy kimaradt elég sok idő. A Csili zenekarnak is több fellépést kellett lemondania. Mint az együttes frontembere Marku Krisztián elmondta, esetükben szerencsére nem a megélhetésük forgott kockán, hiszen minden tagnak van más állása is. Az elmúlt időszakban a pihenés mellett ők is az új dalok tanulására tudtak koncentrálni. Tulajdonképpen március óta nem volt bulink, a áprilisban induló lakodalmas szezon pedig kitolódott. Most jelen pillanatban júliustól indulnak a lakodalmak. Ezek a május-júniusi lakzik hát ugye áttevődtek vagy jövőre, vagy szeptemberi péntekekre, ugye, ahol még hely volt. Ezért most szeptemberben elég húzós lesz, de ennek örülünk mi amúgy. Legalább megmaradnak azok a lakodalmak is. A zenekarok bíznak abban, hogy az enyhítéseknek köszönhetően egyre többen mernek bevállalni szabadtéri vagy szűkebb körben tartott rendezvények szervezését. Így nekik sem kell teljesen lemondaniuk a nyári fellépésekről, illetve közönségüknek sem kell sokáig hiányolniuk kedvenc zenészeiket.